Veres Mária, a Kossuth Lajos Gimnázium és Kollégium igazgatója bontja ki dobozából az egyik notebookot, azon 207 darab gép közül, amit az intézmény kapott. A több száz notebookot az iskola most a digitális oktatáshoz való egyenlő hozzáférés feltételeinek biztosítása a tanulók és a pedagógusok számára című projekt keretében vehette át. Mosonmagyaróváron elsőként a Kossuth Gimnázium 156. 9. osztályos diákja és pedagógusai kapták meg a gépeket. Ezeket a notebookokat a 9-esek az elkövetkezendő években használhatják majd, mind az otthoni, mind pedig a jelenléti oktatásban. Az online oktatás alatt is már egy egységes rendszert, ez nálunk a Google tanterem volt, amit bevezettünk, ennek a feladatrendszerében továbbra is fogunk tudni dolgozni velük, ami elsősorban az otthoni tanulás megkönnyítését fogja szolgálni, és itt az iskolában pedig természetesen további eszköz, tehát digitális eszközt igénylő feladatokat, programokat alkalmazva tudunk akár csoportos munkát, akár egyéni munkát végeztetni a feladatokkal. A diákok gimnáziumi tanulmányaik befejeztével visszaadják majd a gépeket az iskolának, de felmerült annak a lehetősége is, hogy az akkori áron meg vásárolhatják majd. Az eszközöket folyamatosan karban tartják, azonban az állagmegóvásért a diákok és szüleik felelnek. Bár a diákok előtt nem ismeretlen már az online világ és a digitális oktatás, tanulmányaikban így is nagy segítséget nyújtanak a most átvett notebookok. Szerintem elég nehéz volt, mert mindent ugye egy online kellett, és mi nyelvtagozatos osztály vagyunk, és így nehezebb a nyelvet online tanulni, de a technikát egész jól megoldottuk, szerintem jól használtuk. Mindenkinek volt legtöbbször kamerája, meg minden, és a mikrofon is mindig működött, szóval jól volt így, de jobb az iskolában. Most ezzel a felajánlással mennyivel tudtok könnyebben dolgozni, vagy tanulni a jövőben? Szerintem sokkal könnyebben, mert biztos jobban bírják ezek a gépek a terhelést. Ha esetleg ismét beköszöntene az online oktatás, akkor arra valószínűleg tudom fogni használni, esetleg iskolai jegyzetelésre. Mindenképpen szerintem ez egy pozitív dolog, így az iskolára is rám nézve. Hát otthoni használatra például online oktatás esetén nagyon jól fog jönni, vagy hogyha iskolába valamilyen projektnél be kéne hozni, akkor ez sokkal egyszerűbb lesz, mint ami mondjuk most van otthon. A notebookokat, a hozzájuk tartozó táskákat, valamint egyéb kiegészítőket már átvehették az érintett diákok és szüleik. Az európai projektben felmenő rendszerben az 5. és 9. évfolyamos diákok, valamint a pedagógusok számára biztosítanak személyes használatba adható eszközöket, mindemellett korszerű tantermi megjelenítő eszközöket és a tanulói kreativitást és probléma megoldó képességet fejlesztő eszközöket is átadnak.